István általános iskola 6. A-osztálya is megérkezett, a csoport egy normál általános iskolai osztály. Első osztálytól órarendi keretek között tanulnak táncot heti 3 órában. A jelenleg 6. osztályosok közül 14-en lányok és 12-en fiúk. Nem mindannyian járnak közéjük első osztálytól, néhányan csak később csatlakoztak. Kevés fellépési lehetőségük van, inkább csak egy-egy iskolai rendezvényen mutatkoznak be. Iskolai keretek között sajnos nekik is nehéz megoldani az autentikus népviseleteket, továbbá azt, hogy élőzenével táncolhassanak. Ennek ellenére nagy lelkesedéssel és szívvel csinálják a táncot. Tavaly vettek részt először a fesztiválon, ahol szép eredményt értek el. A Dunán innen Tiszán túl országos döntőjében második helyezést kaptak. Művészeti vezető Harangozó Krisztina, Mosóczy István. Az Eltáncolt Laposok című koreográfiát fogják ma eltáncolni nekünk. Utánuk a Cifra Tánc Együttes következik. Ugyan bizony még beszedettem. Hogy én? Hát azon veszekedünk, hogy apám adott ránk egy kalapot, egy csizmát és egy köpenyeket, és ezen 3 tárgyon mi nem tudunk megosztozni. Aki a kalapot felveszi, az mindent hajló és lát, a köpenyek látszatlanná tesz, a csizmával pedig ott terem, szóval egy szeretnél. Na majd én becsületesen elosztom köztetek. Látjátok ott azt a nagy helyet? Amelyiketek hamarabb felfut arra és vissza, azért lesz mind a 3. Isten édes fiú, te is van
laksz haza? Úgy bizony. Ha nem tudja elégítén, merre szabadják a király kisasszonyokat a kutyukat. No, azt könnyen megtudhatod. Csak kellene egy köpeny, amelyik láthatatlanná tesz. És ha este megkívánod borral, nehogy elfogad, mert abban a borban álombor van. Felséges királyom, életem halálom kezedbe ajánlom. Kiállom a próbát, nedvesen hol táncolnak a király kisasszonyok. Jól van, ha háromszor megpróbálod és nem tudod meg, a te fejed is oda kerül, ahol a többié. Felséges királyom. 11 király legényel táncolnak, a 12-nek, a kis király kisasszonynak nem jutott bárja. Na, hogyha táncoltatok eddig a leányaimmal, most vagy felségül veszitek őket, vagy elfoglalnak a katonában szorulva.